Nyányi, nyányi, nyánya, nyányi, nyányi, nyánya, nyányi, nyányi, nyánya. Jaj! Bocsánat, bocsánat, nekem kell kérni bocsánatot. Nem, nekem, nem, nekem. Gyerekek, nem baj, hogyha mindketten bocsánatot kértek, mert így a jó. Oké. Megyünk kirakószőnyegezni? Na! Na, ezeket vigyük el az útból azért. Oké. Nem tudom. Sikerült már a másikat, de azért a másikat is el kell törni. Tudom. Sikerült! Akkor egy kis túltolta. Nem, az jó lesz, hogy csak sarkát kell tenni. Mit csináltok? Kirakószőnyegezünk és helyet csinálunk. Ne segítsek? Már megcsináltuk a vónőt. Ezt bontsuk ki. Szedjük ki. Csukjuk be. És rakjuk félre. Így ide. Na, válogassuk szét, hogy még ezt tartozik. Ezt én rakom, meg a fagyist is. Oké. Ezt én. Így megegyeztünk. Na, rakjuk ki őket. Amúgy ugye tudod, hogy ezek két oldalúak, úgyhogy bármelyik oldalát kirakhatjuk. Oké. Nekem mind a kettőnek a hátoldala legós. Nem baj. Már mindegyik legós, tehát nem ilyen Lego figurás, hanem... Hát igen. Na ez a fagyis, a várt pillanat elérkezik, hogy megcsinálom. Itt kész is. Jaj, a feje lesz ennek. De miért jön le a feje folyton? Így. Nekem kész van. Várj meg, én csak most kezdem el. Jó van, jobb később, mint soha. Így ezt
az oldalt fogom ennek kirakni. Jaj. Így, ezt is idehozom, és ide rakom a tiéd mellé. Ennek milyen a másik oldalon? Nem akarok ilyen durvát. Na így, ezt ide becsúsztatjuk, bár nem tudom becsúsztatni, mert úgy nem passzol oda. Úgyhogy be kell emelni. Így. Pont mindenkinek van, ezért tudjuk használni a tornamatrácsnak, és tudunk tornázni. Jó ötletektek, de jó ötlet. Hívom a csoportot tornázni. Mindenki foglalja el azt, amiket szeretnék. Hú, enyém a fagyis! Enyém ez! Ez olyan jó, nagy lányos. Ennek kézlapoltam a fejet. De most nem jön, de cserélünk. Hát persze. Majd ne cseréljünk. Kamera. Ember, így. Na, első mozdulat az egy fekvő támasz. Én is csinálom. A következő, ezt utánoznatok kell. Olyan, mint a visszhangtaps, amit néha szoktunk játszani. Ez egy fekvőtámasz volt. Először így. Hogy is kezdjük? Én sem tudom már. Na így lesz. Voltál? No. Ja. Ez nem tudom, hogy eddig volt az utolsó. Nem találnának vége.